Ha körmöt szeretnénk építetni, vagy egész egyszerűen csak lehetőségünkben áll eldönteni, hogy milyen formájú legyen az a köröm, akkor alapvetően 3 közül lehet választani. Szóba jöhet a hegyes, az ovális, vagy lehet ez a kockaköröm, ami nekem egyértelműen a kedvencem, nekem mindig kockakörmöm volt. Talán azért, mert ez mutat a legjobban, vagy ez a legkönnyebben elkészíthető, vagy a legpraktikusabb. Könnyen elkészíthető, de nem praktikus. Kisgyermekes vendégeimnek nem szoktam javasolni. A vendégeim nagy részének mindig a mandulaformát készítem vagy javaslom. Ez a legélhetőbb forma szerintem. Szabinának van most ilyen mandula formájú körme, tehát ilyen a mandula, ilyen a kocka, és valóban erről jobban el tudom képzelni, hogy nem szakítja ki a gumikesztyűt, a ruhákat, a nejlóharisnyát. Legtöbben ezt választják, ugye? Igen. De azért számít, hogy mi éppen a divat. Most mi a divat? Mind a 3? Mindegyiket szeretik. Vannak extrém formák, amihez külön életmód szükséges, ugyanis nehezebb bármilyen mozgást kivitelezni, amit előtte könnyedén megtett, például a pénzt felvenni, vagy a kulcsot betenni az árba, ugyanis egy extrém forma akár lehet 10 cm hosszú is. Kinek áll jól az ovális, és kinek áll jól az ilyen kockaköröm, mint amilyen nekem van? Neked hosszú párhuzamos keskeny körmeid vannak, amihez nagyon szépen illeszkedik a kockaforma. Főleg azoknak szebb a mandula forma, akiknek rövid körömlemezük van, ezáltal optikailag megnyújtja, vékonyítja az ujjaikat. Bár az a köröm látványra olyan törékenynek és vékonynak tűnik, valóban érzem, hogy nehéz volna eltörni, szóval jó erős. De milyen más szempont van még valakinek, aki először szeretne magának körmöt építetni, hogy mondjuk erős legyen a köröm, de van-e benne olyan vegyület, ami esetleg káros az egészségünkre? Az egészségtudatos döntéshez mindenképpen kell tudnunk, hogy vannak-e benne olyan vegyületek, amik felszívódhatnak. Bármelyik anyagcsoportot választja a vendég, akár porcelánnal, akár zselével is készülhet a körme, de mind a kettő tartalmaz akrilátot, ami allergiára hajlamosít. A műkörmösnek fontos, hogy segítsen a vendégének abban, hogy olyan anyagot tudjon neki ajánlani, amiben alacsonyabb az allergén anyag. Elkészült Szabina mind a 10 körme, alig másfél óra alatt, ovális, színes zselével megerősítve és színezve, legalább 5 hétig biztosan ilyen marad, tehát hogyha versenyt futunk az idővel és nem szeretnénk hetente vagy minden hétvégén lakozni, akkor ezzel most rengeteg időt spóroltunk.